Az athéni Flying Week, magyarul repülős hét a legnagyobb légishow a Balkánon. A világ minden tájáról érkeznek ide civil és katonai gépek. Egymást érik a légi bemutatók és ejtőernyős ugrások. Idén a mostoha időjárás ellenére 10 000-ek zarándokoltak el a tatói katonai repülőtérre. Nem készülünk speciálisan a bemutatóra, amit itt látnak, az mind része a kiképzésünknek, mondja a görög légierő egyik Apache helikopterének pilótája. A harci helikoptereket nem akrobatikus mutatványokra fejlesztették, de harci körülmények között is képesnek kell lennünk bármire, teszi hozzá. Az athéni légi bemutatón ott vannak a világ legjobb légi akrobatái, köztük a román sólymok vagy a litván légi banditák is. A fantasztikus Flying Week felteszi Athént is a legnagyobb légisókat rendező országok térképére, mondja büszkén Faye Dulkeri, a Euronews riportere. Hozzátéve, hogy a gépcsodák, turisták ezreit hozzák a görög fővárosba évről évre.